Művelőeszközök cseréje a minimális talajbolygatás érdekében. Az Európai Unióban a környezetvédelmi és talajvédelmi szempontok egyre fontosabb szerepet játszanak, így a termelőknek is fontos ezzel a kérdéssel foglalkozniuk, hogy megfeleljenek a kötelező uniós előírásoknak. A hatékony, modern talajművelés egyre inkább kapcsolt műveletekre épül, amivel nem csak a munkaműveletek száma, hanem a munkaidő is csökkenthető. A művelőeszközök alapvetően meghatározzák a termelés jövőjét. A talajtípushoz és állapothoz megfelelően választott eszközök és kapcsolt munkaműveletek alkalmazásával egyrészt csökkenthető a fajlagos üzemanyag felhasználás, másrészt a talaj, mint termelési alap, mennyisége és minősége hosszú távon megőrizhető. Mindez pedig hatással van a termés eredményekre, és ezzel a termelés nyereségességére. Minden munkaművelettel csökken a talajunk szerves anyagkészlete, és nedvességet veszítünk belőle. Emiatt minden művelet után kulcsfontosságú a jó lezárás. Minél kevesebbszer tapossuk és bolygatjuk a területünket, és minél több csapadékot és szerves anyagot őrzünk meg a csökkentett munkaműveletekkel, annál jobb a termelőnek és a környezetnek is. A jó szerkezetű és megfelelő állapotban tartott talaj kevésbé van kitéve az időjárás romboló hatásainak. Ennek révén több haszon marad a termelő zsebében, másrészt hosszú távon megőrizhető a gazdaság természeti kincse a jövő generációi számára. Fontos kiemelni, hogy minél kevesebb munkaműveletből egyenletes kelésre alkalmas magágyat kell létrehozni, megalapozva, hogy a jó állapotú növényállományból kihozzuk a maximumot. Az aratás minősége és a szármaradványok megfelelő egyenletes aprítása és elosztása a területen fontos a rákövetkező munkaműveletek elvégzéséhez. Tarlóápolásnál vegyük figyelembe, hogy talajaink gyomkészlete csökkenthető mechanikailag is. A precíziós eszközök alkalmazásával a hatékonyság tovább fokozható. Nagy pontosságú digitális táblatérképek birtokában célirányos talajmintavételezési, tápanyag utánpótlási, vetési és növényvédelmi zónákat tudunk kialakítani a területeinken. A kombájn hozammérője objektív képet ad a termés eredményekről. A drónos és műholdas technológia pedig segít a növényvédelmi kezelések célirányos finom hangolásában. A termelés digitalizációjával tehát együttesen javíthatunk gazdaságunk versenyképességén, és csökkenthetjük környezetterhelését.